Szeretettel köszöntök mindenkit ezen a hideg esős novemberi napon. Ez a Hajime magazin Magyarország első judós magazinja. Tartsanak velem, ígérem, a műsor hangulata nagyon forró lesz. A tea és a judó Fenyő Iván meséje kultikus italról. A legjobbak egy csapásra megnézhetik, hogyan készül a magyar válogatott keret. Szaszaki mester unokája Óbudán megnyitott Magyarország első judó múzeuma. Hajtós Bertalan és Waterloo, hamarosan kiderül, mi is a kapcsolat közöttük. A legjobbak egy időben, egy helyen. Nem könnyű közéjük kerülni, de velünk megnézhetik, hogyan edz a magyar válogatott. Most először önöknek is lehetőségük lesz olyan edzésen részt venni, amin csak Magyarország legjobb judósai lehetnek jelen. Olimpikonok, világbajnoki helyezettek, Európa-bajnokok, a legtehetségesebb fiatalok, a legnagyobb londoni reménységek és a leghíresebb mesteredzők egy időben, egy szőnyegen csak nálunk, a Hajime Judo magazinban. Itt állunk az ajtó előtt, ez az előtér, ide érkezik az összes versenyző, és itt vannak az öltözők, itt fognak átöltözni, itt bandásolnak, itt tekerik be magukat leokoplasztal, és utána a szőnyegen mindenki egyszerre fogja egymást köszönteni, és utána megindulnak a küzdelmek. Elhangzott a vezényszó, mindenki besorakozik, és innentől kezdve most nekem is bekáljak a sorba. Köszöntjük egymást. Köszke! Rej! És elindult a keretedzés. Köszöntöttük egymást, beálltunk egyes sorba, ilyenkor mindenki elcsöndesedett, elhalkult, és most bemelegítünk. Élvonalunk minden héten 2 alkalommal edz, hogy válogatottjaink a lehető legjobban szerepeljenek a világkupákon, Grand Prix és Grand Slam versenyeken, és ezáltal minél több kvalifikációs pontot szerezzenek. A judóban ezen pontok alapján rangsorolják a versenyzőket, és a rangsor dönti el, ki indulhat az olimpián. A nőknél az első 14, a férfiaknál pedig az első 21 versenyző vehet részt az 5 karikás játékokon. Ahogy látom, minden korosztály itt van, kicsiktől teljesen a nagyokig, Judo Szövetség elnöke Tóth Laci, a legfiatalabbak is, legidősebbek is, jó küzdelmeket fogunk ma látni. Érdemes megnézni Ungvári Miki bemelegítését, mindig 110%-kal pörög. Ahogy belép a terembe és elhangzik a vezényszó, őt mind akit puskából lőttek ki. Ungvári Miklós a magyar judo egyik legismertebb alakja. A 31 éves 66 kg-os versenyző az MTK Erzsébetváros sportolója, edzője pedig Bíró Tamás. 3-szor lett már Európa-bajnok, 3-szor lett EB második és 3-szoros VB bronzérmes. Ungi, aki lovaglásban vagy éppen motorozásban is kiemelkedő teljesítményekre képes, jelenleg a világranglista 15. helyén áll. Borbarnát úgy lehet észrevenni, hogy merre van, hogy körülötte van egy kis űr. Őt azért mindenki elkerüli, ő a legnehezebb versenyző, 140 kg és a legerősebb. Londonban olyan érmet kívánok neki, mint a szíve, aranyat. A Paksi Atomerőmű SE versenyzője Bor Barna, vagy ahogyan társai becézik Oszi, Hangyási László egyik, hanem a legnagyobb reménysége. A 25 éves plusz 100 kg-os versenyző junior és ifi kategóriában egyaránt Európa-bajnok lett, felnőttként pedig 2-szer is második helyen végzett a kontinens viadalon. Legutóbb október végén Tyumenben járt, ahol fantasztikus menetelés után olimpiai és világbajnokokat legyőzve ezüstérmet szerzett az Open világbajnokságon. A 7. helyet foglalja el a világranglistán, nagy eséllyel pályázva így a londoni olimpiára. Itt a szőnyegen, kinn a lelátón, és mindenki a saját versenyzőjét figyeli, megbeszélik egymással, próbálják csiszolni a technikákat. Azt szokták mondani, hogy ebben a teremben az edzőszerem mindent lát. És most, akiről lemaradtunk előbb az ajtónál, a legfrissebb VB bronzérmesünk, Csernovicki Évi. Csernovicki Éva a legkönnyebb női versenyzőnk, édesapja Csernovicki Csaba irányítása alatt edz az Ippon Judo Tatabánya Egyesületben. A 25 éves lány, akit csirkének becéznek a többiek, Pekingben a 7. helyen végzett, de emellett világbajnoki bronzérmes és 3-szor állhatott már fel EB-n a dobogó második fokára. A magyarok közül ő áll a legelőkelőbb helyen, a világranglista 4. pozícióját birtokolja 48 kg-ban. Ez a bemelegítésnek már egy másik része, itt már kontaktba kerültek a sportolók, és végül is a bedobásokat gyakorolják, a behúzásokat. Ez már ráhangolódás a küzdelemre. A 78 kg-os nőknél egy 21 éves szerény lány utasítja rendre maga mögé a mezőnyt. Az építőmérnöknek készülő Jó Abigail a KSI SE versenyzőjeként, Páncél Gábor tanítványaként Európa-bajnoki címet szerzett junior, U23-as és felnőtt kategóriában is, továbbá világbajnoki 7. helyezett.
A világranglista 6. helyén áll, így Londonban nagy eséllyel neki is szurkolhatunk. A judónak két küzdelmi része van, az állás és a föld. Amit most láthatunk, ez a földharc küzdelem. Itt a versenyzőnek az a feladata, hogy leszorítsa a másikat, és a hátán tartsa 25 másodpercig, vagy pedig karfeszítést végezzen, vagy pedig folytással győzzön. Amit most láthatunk, fölül kékben Nagy Solymos és Anyi próbálja az ellenfelét, amit látom éppen, begyűrni a kezét, és egy folytást végrehajtani, amit a másik próbál kivédeni. Ott hajtókával lehet elszólítani a nyaki ütőeret. És ha sikerül, akkor kopogásra fogja jelezni, de Csoknyi Lacit se abból a fából faragták, hogy egy ilyen folytást feladjon, és lekopogta. És ott a karfeszítés, itt lehet látni a kart, vagy próbálja kihúzni. Próbálja tartani. Ha sikerül kihúzni, akkor kopogásra kell jelezni, hogy megvan, és kopogott. Úgy van. Nagyon örülök, mert sikerült lecsípnünk egy folytást, egy karfeszítést, és már csak egy leszorítás hiányzik, és akkor megvan a teljes repertoárunk a földharc technikákból. Látjátok, hogy támaszt a lábbal, ne tudja megfordítani? És húzza, és ez már leszorításnak számít. És itt a leszorítás. Most azért vannak itt mögöttem szerteszét a versenyzők, meg ilyenkor keresnek párt. Az adott súlyúval keresik egymást, megbeszélik, hogy melyik küzdelemben mikor küzdenek, és akkor fönn a szőnyegen találkoznak, akkor, amikor az edző azt fogja mondani, hogy állj szembe a pároddal, lehet hallani mögöttem, és hajime. És amikor azt mondja, hogy hajime, elindul a küzdelem. Érezték már, hogy szívesen megküzdenének a főnökükkel? A magyar judósok megtehetik, hiszen dr. Tóth László, a Judó Szövetség elnöke, a keretedzésen velük együtt koptatja a tatamit. Nekem van egy jó pár ígéretem egy pár versenyzőn felé egy-egy mérkőzésre, illetve bizonyos technikáknak a kölcsönös átvételére. Tehát én örömmel vagyok itt, maradjunk annyiban. A klubokban lehetetlen fölkészülni rendesen a nagy válogatott versenyekre, nincsen megfelelő mennyiségű edzőpartner, és ezért van az, hogy hetente 2 alkalommal, kedden és csütörtökön küzdelmi edzésre, válogatott keretedzésre gyűlnek össze a kadett korosztálytól kezdve egészen a felnőttekig. Aki él és mozog, aki még versenyezni akar, az ide jár erre a fajta válogatott keretedzésre. Mészáros Anettel jobban is megismerkedhettek előző műsorunkban. Azt azonban csak a sportághoz közel állók tudhatják, hogy a Honvéd Kipex versenyzője Jó Abigélhez hasonlóan szintén 6. helyen áll a világranglistán. Ifi, junior és felnőtt Európa-bajnokunk 4 VB-érem, 2 ezüst és 2 bronz birtokosa, Pekingben pedig 7. lett a 70 kg-ban. Szurkolunk, hogy Toncs Péter tanítványa Londonban ennél csak jobb eredményt érjen el. Toncs Peti árgus szemekkel figyeli Mészáros Anett minden mozdulatát, és ilyenkor semmivel se lehet kizökkenteni, csak a tanítványon a szeme. Velem is így csinálta. Ott kihasználni, ott tud egy jó balra vágani. Egy jó edzőutasítás, és megvan az eredménye. Így néz ki nálunk a keretedzés. És ez folytatódik még órákon. Itt az ideje, hogy teázunk egy kicsit. De ne aggódjanak, ez még mindig a Hajime Judo magazin. Benne Fenyő Ivánnal, aki a japán teaszokásokról mesél nekünk egy kicsit. Ha azt halljuk, hogy japán kultúra, rögtön eszünkbe jut az evőpálcika, a sushi, a cseresznyefavirágzás, a szamurájok, a harcművészetek, és hát nem utolsó sorban a teázás. Most eljöttem Ricsi és Gábor barátomhoz az 1000 teába, hogy bepillantást nyerhessek a tea világába. Japánban a teázás tudomány és egyben művészet. Életfilozófia, mely szerves részévé vált minden egyéb művészeti ágnak, így a judó filozófiájához is szorosan kapcsolódik. Minden dologban egyfajta kiteljesedés szükséges, és a legapróbb dolgokban is a legmagasabb fokra próbálják vinni a teázást. A japán ember a kultúrájára, mint egy egységes egészre gondol. Nyugatra gyakorlatilag a teázás a harcművészettel együtt érkezett. Tehát nekünk az első vendégeink, akik japán teát kerestek, azok komoly harcművészek voltak, vagy akik már évek óta a harcművészettel foglalkoztak. Most tehát itt vagyunk, kikészítettem egy pár japán teát, ami alapján úgy körbe tudlak vezetni a japán teák világában. Teázás Japánban többfajta kategóriában történik. Vannak az alapteák, mint például ez a genmaicha, ez a puffasztott rizssel kevert tea. Ezeket étkezés után
vagy gyermekeknek szokták még ajánlani. Gyakorlatilag Japánban két szent dolog van, többek között, az egyik a rizs, a másik a tea, és ennek a keveréke. Amit szintén az egyszerűbb kategóriába sorolunk, a kukicha, ami gyakorlatilag levelet és levélszárakat tartalmaz. Levélszárától nagyon édessé válik a tea, tehát ha valaki zöld teát édesen szeret inni, akkor a kukicha erre kiválóan alkalmas. Igen. Kiotói teákra kifejezetten jellemző az, mint például erre a szencsára is, hogy egy édeskés utóízzel rendelkeznek. Még mondjuk a shizókai teák, azok a hegyvidékből fakadólag sokkal inkább egy fonyarkásabb ízvilágot takarnak. Tehát a bancha az a legalapvetőbb zöld tea a japán teák közül. Látszik, hogy sokkal nagyobb leveleket tartalmaz. Egyébként, amikor ez kiázik, akkor kifejezetten nagy levél. Az íze egy kicsit a édeskés mocsár ízvilágra emlékeztet, de egy nagyon jó tea étkezés után. A japán zöld teákat igazából 60-70 fokos vízzel szoktuk készíteni. Ez azt jelenti, hogy 0-tól 60-70-ig melegítjük fel? Nem, mindig fel kell forralni és vissza kell hűteni. Egyetlen teja van, amelyiket szokták 100 fokos vízzel csinálni, ez a japán, ez a porter, ezt úgy hívják, hogy matcha. Ez a Japánban így a legszentebb dolog. Itt ugye a különlegessége az, hogy magát a tea levelet is megisszuk, és ehhez már egy tea szertartási mód is tartozik Japánban, amit régen királyoknak nagyobb eseményeken adtak elő. Ez egy több órás bemutató volt. Manapság ez egy rövidebb formában is egy 15-20 percet jelent. Szép. A kukicsát meg szokták pirítani, ezt éttermekben is szokták, illetve egy egyszerűbb szertartásként bemutatni. És a frissen pirított kukicsából lesz majd a hochicsa. Kellemesen pirított illattal, kellemesen megpirított levelekkel. És akkor most visszahűlt a vízünk 60 fokra körülbelül? 65-70 fok a friss hochicsának a készítése. Itt nem annyira lényeges, hogy nagyon alacsony legyen, mert gyakorlatilag az ízvilágát ez a pirítottság fogja jellemezni, de mégis egy nagyon finom zöld tea. Itt látható, hogy a levélszárak úsznak a teavíz felszínén. Aha. Ettől lesz egy kicsit ilyen édeskés íz ennek a teának. Néhány másodperces ázási idő elég is neki, ugyanis itt azért egy nagyon mennyiséget tettem a kannába. És úgy is szokták kitölteni, hogy egyelően elosztják a sűrűségét. Nagyon fontos, hogy a teát szürcsöljük, tehát hogy az nem a neveletlenségnek a jele. Ahogy szürcsöljük, levegő jut a szánkba, és az ízeket sokkal intenzívebben érezzük, illetve ez az levegő illatként feljut az orrunkba, tehát egyszerre élvezzük az illatát és az ízét a teának. Tehát ez őrölt teja, jobb minőségi őrölt teja, ezzel mindig 2-t rakunk, 2 mérő egy adag. És általában egy adag az nem több, mint 1 deci. Ezt hívják chasennek, ez tulajdonképpen egy ilyen teaseprű, és habosítom, ez fontos. Japán tea szertartásnál mindig van egy fő vendég, aki iszik először a teából, és hogyha ő még egyszer akar inni, akkor még egyszer körbeadják a csészét, ha nem, akkor véget ért a tea szertartás. Első Judo múzeumát Nagamiya professzor nyitotta meg. Ezen a rendkívül eseményen mi is jelen voltunk. Európában szinte egyedülálló eseménynek lehettünk tanúi, ugyanis Óbudán nyílt meg kontinensünk második Judo múzeuma. Az esemény jelentőségét tovább növeli, hogy Nagamiya Shoji professzor, a múzeum fő támogatója, aki egyben Sasaki Kicsiszaburo unokája nyitotta meg a kiállítást.
Azoknak, akik nem látták előző műsorunkat, Sasaki mester volt az, aki 1907-ben Kánó Jigoro követeként Magyarországra érkezett, hogy oktatni kezdje a judót. Az ünnepségen beszédet mondott a neves unoka mellett Ozsvár András, a múzeum igazgatója, és dr. Tóth László, a Magyar Judó Szövetség elnöke is. Ez a múzeum egy állandó tárlat, ez mindig itt lesz, amíg össze nem dől, legalábbis én azt szeretném. Itt láthatják az emberek, hogy mi annak idején mire voltunk képesek. És ez a múzeum végül is a fiataloknak szól, nem is az öregeknek. Beindítjuk a múzeumot, beindítjuk a judót, beindítjuk Óbudát. Én úgy gondolom, hogy ismét egy mérföldkőhöz érkezett a magyar judó, felnőtt korba értünk. A speciális judó image teremtéshez tartozik ez a judó múzeumnak az ötlete, megvalósítása, és ennek a megnyitóján vagyunk itt, és nagy öröm számomra, hogy egy régen dédelgetett álmunk válhat valóan a mai nappal. Nagamiya Shoji bár próbálkozott egy kicsit a magyar nyelvvel, nyitóbeszédét anyanyelvén, azaz japánul mondta el. Oké, Hojuban. Hojuban? Oké. 最初にご参集の皆様方に厚くお礼を申し上げます。4年前の11月に私の祖父にあたります佐々木吉三郎によります柔道指南書刊行100年を記念して盛大な佐々木杯トーナメントが開催されました。A megnyitót követően a vendégek előzönlötték a vitrínek közti folyosókat, hogy szemügyre vehessék a magyar judó történelmi tárgyait és képeit, felidézve ezzel a dicső emlékeket. A látogatók között megtalálhatók voltak a judósport legnagyobb alakjai, akik maguk is hozzájárultak a múzeum létrejöttéhez. Nagamiya Shoji japán vezető atomfizikusa nehezen jutott a vitrínek közelébe, ugyanis a nyitóünnepség után sorban álltak nála, hogy dedikálja nagyapjának újra kiadott Judó című könyvét. Azonban a nagy kavalkádban arra szakított időt, hogy stábunknak exkluzív interjút adjon, amelyben mesélt nagyapjáról, életéről és arról, hogyan talált rá családja magyar vonatkozású múltjára. A vele készült interjút decemberi adásunkban láthatják. A múzeum megalapításának ötlete Ozsvár Andrástól származik, aki egyben a létesítmény igazgatója is. A ceremónia házigazdáját, a Hajime Judo magazin elsőként kérdezte, hogy juthat el valaki az ötlettől a megvalósításig. Elkezdtem olvasni a magyar judó történetét, kicsit mélyebbre hatólag, és rájöttem, hogy vannak olyan fekete foltok, amiről még mai napig nem tudunk, hogy mi történt akkor, és akkor elhatároztam, hogy ennek utána kéne járni. A bizalom megvan, és a Sasaki család úgy gondolja, hogy én vagyok az az ember, aki Sasakit megvalósítom itt Magyarországon. Mindenki segített, hát az utolsó cég, aki a gipszkartont adta a cuccba, meg a vasakat, meg az alumínium, mindenki árkedvezményt adott, meg mindenhol elsírtam magam, hogy a Judó múzeumnak kell, és hát ez nincs pénzünk, és kell, és akkor is meg akarjuk csinálni, és az emberek nagyon jó indulatúak, és rendesek, és segítenek. Ez egy jövő célt meghatározó érték. Tehát itt a kisgyereket idehozni, és azt mondja, hogy nézd meg, Bandi bácsi ezt a gumit 1700-tól tudta összenyomni, mikor versenyzett. Próbáld meg. És ezek fontosak szerintem. Tehát a gyerekek azt hiszik, hogy itt könnyen lehet ilyen nagy kupákat, sellegeket, érmeket nyerni, nem igaz. Nagyon sok meló, napi 3-4 edzés is benne van sokszor. Tehát erre kell őket megtanítani, hogy szenvedjenek, dolgozzanak érte. Ez is egy példaadás, hogy az emberek lássák azt, hogy van olyan ember, aki képes erre és megcsinálja. Ez fontos. Olimpiai ezüstérmes, kétszeres Európa-bajnok. Másnak ez egy egész élet munkája. Hajtós Bertalan eredménynek azonban csak töredéke. Velünk most megismerkedhetnek a legendás judós történetével. Olimpiai második helyezett, olimpiai 5. hely, világbajnoki második helyezett, 2 világbajnoki 5. helyezés, 2 Európa-bajnoki cím, 2 Európa-bajnoki ezüstérem, 2 Európa-bajnoki bronzérem és Európa-bajnoki 7. helyezés. Ezt nem tudom megfogalmazni, hát attól nagyobb boldogság nincs, amikor egy ember nyer. Az nekem Kánaán, komolyan mondom. Igen, jól gondolják. Az imént felsorolt eredmények mind ehhez az úriemberhez köthetők. Hajtós Bertalan szinte példátlan mennyiségű sikert halmozott fel versenyzői pályafutása alatt, és fontos kiemelni, hogy 2 EB aranya között 12 év telt el.
A fáradhatatlan harcos megengedte, hogy elkísérjük egy napján, miközben mesélt nekünk a versenyekkel teli évekről, az edzői pálya kihívásairól, és hogy miként került kapcsolatba a judóval, és első edzőjével Nagy Józseffel. Tornaóránk volt az iskolában, és Józsi valami papírt bent felejtett, és bejött, és pont végignézte a testnevelés óránkat, és utána nem csak engem, hanem rajtam ki 5 gyereket odahívott, hogy jó lenne, hogyha judoznám, mert jó volt a mozgásunk, azt látta. Hát először nehéz volt, mert én jártam kajakozni fél évig, és utána az iskola nem ment, és apám azt mondta, hogy nem sportolhatok tovább. És akkor eltelt egy olyan 3-4 hónap, és jött a judo, tehát a Józsi, és mondtam a Józsinak, hogy jó lenne, hogyha hétvégén feljönne hozzánk, és beszélne apámmal, hogy elkezdjek judozni, és erre elfelejtette, és nem jött fel, és erre hétvégén kérdeztem meg az apámat, hogy a sportot elkezdhetném-e, és akkor azt mondta, hogy jó, nem bánja, de akkor, hogyha megy a tanulás. Nagyon megtetszett nekem ez a sport. És amikor jártunk az edzésekre, én már ott is mindent beleadtam, és ott belecsöppentem a nagy judós társaságba, és rövid időn belül felzárkóztam hozzájuk. Ez nagyon jó nevelőhatása van a judónak. Hát itt lettem ember, megmondom őszintén. Kimondhatjuk, hogy szenvedélyes ember, méghozzá a judó a szenvedélye. Így aztán nem is csoda, hogy aktív versenyzőből edzői pályára váltani nem volt könnyű számára. Hát az nekem vatelló volt, komolyan mondom, én nem szerettem volna befejezni, de sajnos az embernek meg kell alkudni azzal, hogy már megy ki a korból. És azért, ha tudod visszaszámolunk, akkor én 20 évig voltam válogatott kerettag. 18-20 évig voltam válogatott kerettag, és hogy is el kell fogadni az embernek azt, hogy már szervezete nem úgy reagál, mint 20 évesen. 98 körül jártam, akkor azon gondolkoztam, hogy most mi lesz, mikor fogom abba hagyni. És akkor elkezdtem számolgatni, hogy 98-33, és utána 2000-ben leszek 35 éves, és akkor utána eljött a 2000, még gondolkoztam, hogy ki kéne tolni 38-ig, úgyhogy imádom ezt a sportot, komolyan mondom, imádtam nyerni, imádtam versenyezni. Hát a Nagy Józsitól amikor elkezdtem versenyezni, mindig azt kérdeztem, amikor egy versenynek vége volt, hogy Józsi bácsi, következő verseny mikor lesz. Úgyhogy én állandóan menni akartam, hogy imádtam győzni. Hát ezt a judótermet, ezt mondom, 2005-ben kaptuk meg, és ezt az egész tatamit, amit itt látsz, ezt mi csináltunk mindent, a saját kezüleg. Mi hoztuk a fát, mi fúrtuk össze, 500 darab autógumi van alatta, és a OSB alap utána rajta van egy hajópadló, és ráraktuk azt a szőnyeget, egy héten keresztül csináltuk, ugye azt hittem, leszakad a térdem, mire befejeztünk, mert itt térdeltünk, és az 5000 csavart fúrtunk le. Nagyon szeretem a gyerekeket, ők is szerintem nagyon szeretnek. Igaz, hogy kemény vagyok azért velük, de ezt elfogadják. Otthonra jobban ki tudnak akasztani a saját gyerekeim, mint itt 130 gyerek. Aki nem dolgozik edzésen rendesen, én szerintem nem várja magától eredményt. Úgyhogy ezt mondtam, hogy először is itt kell meghalni az edzésen, és akkor a verseny nem fog meghalni. Nagy munkába bízunk, és akkor gyerünk előre és dolgozni meghalásig. Itt és Józsi meg azt mondta, hogy én nekem, hogy az ő felfogás 60% munka, 40% mentális felkészítés, tehát hogy versenyző fejben azt a szőnyegen ott legyen, hogyha fejben nincs a szőnyegen, széthullotál fejbe, akkor nem fogsz eredményt elérni. Hát én nem szeretem, imádom a judót, ebben nőttem fel, ezt csináltam egész életemben, ez a világ legjobb sportja szerintem. Ezzel műsorunk végéhez értünk, de a Hajime Judo magazin decemberben is folytatódik. Viszontlátásra!